Na sziasztok srácok! Bocs, hogy ilyen nagyon régen volt videó, nem mindegy, ne is beszéljünk róla. 3 káosz drop, na Ádi, mutasd, hogy kell, mert te tudod, hogy... Oh! Gyerünk! Beadja a Pali! Á, nem. Ne! Kecsit! Várjál! Nézd, azt tudta, hogy erre tettünk, és akkor így. És az pont jól kell csinálni. Gyere. Power. Várjál! Power. Power! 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 Gyerünk srácok! Power! Mindenki fejelje be a feliratkozást, úgy, mint ahogy én ezt a káoszot. Léci, mitik! Mitik! Na jó, srácok, ez az A csapat, Power. Mindenki. Egy mindig, és Fej! Nem, mitik. Jó, Isten. Jó, drága, amúgy ez jó. Shit! Shit, az még nincs meg. Nincs meg. Na, srácok, ez az A Power. Nyugodtan ezzel nyissátok majd ki a Power, a Chaos Dropokat, ugye, hogy mutatta Ádi úgyis, hogy A Power, és akkor nagy eséllyel nyittok egy ilyen sédet, mert az A Power ennyire jó. Halló?